Szép estét kívánok mindenkinek, Varga Bálint vagyok, 2022. november 24-e, és remélem, hogy hallatszik a hang is, ezeket a videókat is gondolom, hogy jó látszottak, amik mentek. Azt mondja, hogy igen, oké, köszönöm szépen a visszajelzést. Ma is tartunk egy Skyway konferenciát, vannak megint új hírek. Azért jó, hogy mindig jó hírek vannak, nem rossz hírek. Általában mindig úgy van, hogy milyen hírt mondjuk, rosszat vagy jót, mostanában meg minden csak jó hírek vannak. Ahogy tudjuk, a alapító Anatoli Eduardo és Junicki most már többet lakik Dubajba, meg Sharjahba. Ugye ők béreltek ki ott egy nagy házat, és akkor ott vannak a dolgozó is, és ott van a marketing, ottan kell reklámozni ezt az üzletet, úgyhogy reklámozni, és remélem, hogy nagyon sok üzletet kötöttek az idén. Decemberben majd tart egy beszámolót, ami legalább egy 10 projektről fog majd beszélni, azt várjuk. Úgyhogy ezek lesznek majd az újdonságok. Ez a technológia, amiben mi befektettünk, ugye mind itt vagyunk, mint kis befektető, ez még több mint 40 éve elkészült a Junicki fejébe, és egy körülbelül 10-valahány éve elindultak néhány nagy befektetővel ezt a projektet, de 2014-ben akkor elindult a crowdfunding a kis befektetőkkel. Mi most ott tartunk, hogy már nagyon a vége felé vagyunk a finanszírozásra, amit már mindenki tudja, és lehet mondani, hogy sikerült egy startup projekt, ami tudjuk, hogy 80-90% nem sikerül, bár van pénz, de jönnek olyan nehézségek, amit nem tudnak megoldani, és nagyon sok minden befolyásolhatja ezeket a új üzleteket, és egy nagy kitartás, rengeteg befektető, aki nagyon pozitívan tartott hozzá, és most ott tartunk, hogy ez a projekt, ez a technológia kimegy a piacra, és elkezdik a komercializációt. Hogyan működik az egész? Egy nagyon kis rövid videóba meg lehet látni, meg lehet mutatni az embereknek. Én mikor tartottam ilyen bemutatókat a polgármestereknek, akkor mindig jobban szerettem egy rövid, egy-két perces bemutatót egy videóba megmutatni nekik, akkor el tudták képzelni, hogy hogyan működik. Mert itt lehet látni, hogy lent vannak az autók, a buszok, és körülbelül 10-15 méter magasan egy új szakasz, nem a metró, ami minimum 9-10 méter a föld alatt, akár 20-30 is, vagy még több is, és a föld felett működnek, mennek a járművek, teljesen nyitott, olyan, mint én úgy szoktam mondani, mint a helikopterben mennék, csak mégis hozzá van kötve a drótokkal, és sokkal-sokkal biztonságosabb, mint a bármilyen repülő vagy helikopter. A húrszállítás, amit a Junicki tavaly bemutatott, azt a 4 célprojektet, az most már nagyon előre mentek, és amit említettem az előbb, legalább egy 10 projekt lesz, amit elkezdenek, meg már elkezdték projektírozni és készíteni az engedélyeket, a finanszírozást,
arra a projektre, ugye minden projekt, amit valaki megrendel, azt ki is kell fizetni, és abból a pénzből kezdik építeni, és készíteni a járműveket, utána minden engedélyt, és na erről lesz majd egy kép, amit majd megmutatok, hogy hogyan működik ez, és mennyi időbe is kerül. Egy olyan projektről van szó, ami akár mínusz 60, plusz 60 hőmérsékleten is működhet, és legzsúfolt városokba is bele lehet építeni, már a meglévő infrastruktúrához be lehet illeszteni és működtetni. Akár 50 millió embert is 24 órán át tud vinni, úgyhogy ahogy mondtam, legzsúfolt városokban is ez működik. Többféle járműt gyártottak le, már nagyon sok megkapta a műbizonylatot, nagyon sokat már leteszteltek, és most indulnak a többi dolgok is. Menjünk kicsit erre a crowd investíció opcióra. Ugye több mint 200 ezer aktív befektető van, és a befektetőnek csak az a munkája, hogy befizetett egy bizonyos összeget, amit szerződés szerint egy kölcsönadás a cégnek, a cég meg visszafizeti, hogy fizet osztalékot, és ad részvényt. Mikor kimegy a cég a tőzsdére, fél év után a kis befektető is el tudja adni a saját részvényeit, amit megkapott 1-2-3-5 centért, és lehet, hogy a tőzsdén 1 dollár, 2 dollár, vagy akár több is. És akkor itt lesz a nyereség. A világon majdnem minden országa benne van ebbe az üzletbe, és bárhonnan legálisan be lehet fektetni. Most még lehet egy rövid ideig. A 14.3 fázisban vagyunk, a 15 fázisból. Nem lesz 14,4 szakasz vagy fázis. A következő hónapokban kapunk egy tájékoztatást a 15. szakasz átállásra. A Solar Ferén szerint, ami tartott konferenciát, ez már jövő év elején meg lehet, úgyhogy legkésőbb márciusban, és kapunk a cégtől, az anyacégtől, konkrét tevékenységi területeiről egy útvonal tervet, hogy mik lesznek, hova mennek, ezt már az idén megkapjuk. Én emlékszek, hogy ezt tavaly ígérték, de az idén most megerősítették, hogy nem sokára megkapjuk. A Ecofestet 2023 elejére, lehet, hogy február vagy márciusba tervezik, Sharjahba. És amit még említettek, hogy megkezdődik a technológia komercializáció, és nagyon kell vigyázni, hogy milyen reklámokat teszünk, mit posztolunk, úgyhogy hagyjuk a céget, hogy becsületes legyen, és becsületbe is maradjon. Itt lehet látni, hogy a GTI az a anyacég, és a három holdingba vannak bejegyezve a mi tulajdoni hányadunk, és az osztalék ezeken keresztül is lesz a kifizetés 20% nettó jövedelemnek, és később a eladott jegyekből, napi utazásokból akár 35% nettó jövedelem is jöhet. Csináljunk egy számítást, ha valakinek van most például 100 ezer tulajdoni hányada, ami 100 ezer részvény lesz, és mondjuk erre egy 5 év múlva, ami teljesen reális,
legyen csak 10 dollár a részvény. Az érték az 1 millió dollár lesz, és tudom, hogy sokan már 1 millió dollárral egyszerűen el tudnak vonulni nyugdíjba, nem kell nekik dolgozni, már ezzel is meg lehet élni. De mondjuk rá, ha az osztalék csak 5% legyen évente az értéke, az 50 ezer dollár jelent, ami 4100 dollár havi, ha elosszuk 12 hónapra, vagyis 20 millió forint évente, vagy 1,6 millió forint havi nyugdíj, amiben mindenki beleegyezne. És ezt teljesen lehet mondani egy 5-6 év múlva, hogy ez reális lesz, mert ha most elindítanak egy 10 projektet, jövőre elindítanak megint egy 10-et, 3, 4, 5 év múlva lesz 50, 80, lehet, hogy 100 projekt is, ami több milliárd dollárba fog kerülni az értéke, és meglátjátok, hogy mikor elindul egy városba, elindul egy országba, például most a vietnámi, akkor El Salvador, ugye Egyesült Emírségben már tudjuk, hogy sok projekt van, akkor ezt észreveszik azok az országok is, akinek, és nincs olyan ország a világon, akinek nincs közlekedési problémája. Hogy ez mekkora óriási potenciál lehet erre a cégre. És ne felejtsük el azt a motivációt, mikor 2, 3, 5, 6 évvel ezelőtt miért fektettünk be mink ebbe az üzletbe. Mert akkor láttuk ezt a potenciált, csak elfelejtettük, elkezdtünk sok más üzletet csinálni, félreraktuk a Skyway-t, és nem gondolkodtunk többet erről. De vissza kell emlékezni, és tudjuk, hogy ez egy óriási-óriási potenciál. Amit én gondolom, hogy még jövőre, ugye, ha márciusban bemegyünk a 15. fázisba, amit terveznek, ez az anyacéggel volt megbeszélés egy 2-3 hete Minskbe, akkor mivel a 15. fázist azt már nagyjából átveszik a nagy befektetők, lehet, hogy még a jövő nyárra lehet még befektetni a 15. fázisból. De utána már elindul ez a komercializáció, akkor már vissza fogják vonni ezt a kis befektetőkkel. Úgyhogy aki lemarad, aki kimarad, az csak a tőzsdén tud majd megvenni új részvényt, és de az 1 dollár lesz. És lehet, hogy lesz, nem vagy lehet, hogy biztos lesz egy olyan időszak, 1-2 év, nem tudom pontosan, mikor lezárják a finanszírozást, és az időszak még nem megy ki a cég a tőzsdére, akkor nem lehet se venni, se eladni, és ezt alig fogjuk majd kivárni. De mikor kimegy a cég a tőzsdére, akkor sokan fognak, mondom, még vásárolni is, mert meglátják, hogy milyen potenciál. A másik, a nagy befektetői csoportok, alapítványok csak akkor vásárolnak, mikor egy cég kimegy a tőzsdére, mert akkor már megvan az a komolyság és biztonság. Van a webirodánkban egy akció, ami mától, ugye, sokan, akik vettek csomagot, vagy ajándékoztak, és a partnerük vettek csomagot, akkor van egy kupon, ami kétszer annyi tulajdoni hányadot ad. Úgyhogy mától ez újból aktív, és december 1-ig lehet ezeket a kuponokat kihasználni. Ja, igen, fel is van írva, ugye mától december 1-ig ezeket oda ajándékozni, vagy kihasználni, venni valamennyi csomagot. Akármennyi csomagot veszünk, akkor a dupláját kapjuk meg. Nagyon fontos, hogy rendszeresen fizessük, hogy ne késsünk egy nap se. Ez így néz ki a webirodában.
és itt lehet látni, hogyha 25 ezer egy csomag, akkor még 25 ezer bónusz tulajdoni hányadot kapni. A El Salvadorban az elnöki program keretében tervezik megvalósítani. Több projektről van szó. Ha jól emlékszek, 2040-ig szól egy projekt nekik ottan, amit teljesen modernizálni akarják az egész országot. Igaz, hogy nem a legnagyobb ország a világon, de akármilyen kis országban is lehet több ezer kilométer célprojektet kiépíteni, és a El Salvador és az elnöke, meg a csapata megismerték ezt a technológiát, meglátták, kipróbálták, és nagyon-nagyon megtetszett nekik, és ez egy nagy potenciál. Ugye tudjuk, hogy az a Közép-Amerikában van ez az ország, tudjuk, hogy ott vannak még a többi, a Honduras is, meg Costa Rica, akik már voltak, és meglátták, mexikóiak is, azok is ott vannak, akik érdeklődnek ezekre a projektre. A Mexikó meg már egy, lehet mondani, nagyobb ország a világon. Úgyhogy ezek nagyon jó hírek, mikor már ilyen konkrét célprojektről beszélgetnek, és lehet látni, hogy a Vietnám, akkor egész Európán keresztül Amerikába, az egész világra, ugye, meg Dél-Amerikába is vannak országok, akik érdeklődnek. A Unitsky String technológia aláírta a megállapodást Indonéziába. Ott tudjuk, hogy 11 millió ember lakik a fővárosba, és ott vannak különleges problémák. Ha meglátjuk, most épp néztem a híreken, hogy 18-án, ugye biztos sokan olvastátok, volt egy nagy földrengés, 6,9 a Richter szerint, és ma volt egy 5,1, nem pont Indonézia, a Jáva szigetnél nem messze. Az az előny, hogy ennek a technológiának, hogyha földrengés is van, és ha kettő oszlop is ledől, akkor is még megmarad, és az emberek élve maradnak rajta, benne, úgyhogy nagyon jó ki van találva. Mert ezek a zsinorok úgy vannak kihúzva, ami a végső oszlopok tartsák ezt a biztonságosan kihúzott zsinorokat, és ezért szokták emlegetni, hogy a földrengés is túlélik, és ez nagyon-nagyon fontos, mert egy alagútba, vagy egy valami hidan, ha van egy földrengés, akkor tudjuk, hogy milyen nagy katasztrófa. Sajnos több mint 268 ember meghalt Indonéziában most, ebből nagyon-nagyon sok gyerek, és ilyen katasztrófákat ki lehet küszöbölni evel a technológiával. A Szumatra az 58 millió ember lakik, a Jáva meg 145 millió, ez a legtöbb lakó egy szigeten, és a közlekedés óriási, kompal, ugye, ezeken a szigeteken utaznak, ami nagyon nagy tömegű, kilométerek sorok vannak minden nap, és a indonéziaiak a technológiát be akarják vezetni, több szinten is, nem csak egy szinten, és így leterhelik a közlekedést, mert tudjuk azt, hogy a utasszállítás is, meg plusz van a teherszállítás, ami egy plusz előny ilyen országokban. És én tudom, még régen, 3-4 évvel ezelőtt is már Indonéziában voltak ilyen projektek, csak voltak ilyen politikai nehézségek, amik nem tudták ezt
végre vinni. Egy nagyon fontos ország, és gondolom, hogy ez is egy nagy előny. A OST együttműködési megalapodást írt alá a Fehér Oroszország egyik vezető műszaki egyetemével. Ez most volt egy múlt héten. Itt vannak ezek a professzorok, akik voltak, meglátogatták, és aláírták a szerződést. Miért fontos ez? Amit a Junicki mindig emleget, hogy hosszú távon kell gondolkodni, és hosszú távon tervezni. Ezeken az egyetemeken fogják majd a diákokat betanítani erre a technológiára, és kapnak munkát, itt fognak dolgozni, mert tudjuk, hogy a 10 éves terv a Junickinak 100 000 kilométer és 100 000 embert közvetlen munkává tenni. Akár a gyártásba, de rengeteg tervezés. Azt látjátok, hogy a tervezést, meg ezt a technológiát, azt ott nem adják át másik cégeknek. Vannak kivitelezési cégek, mint például az a szaúd-arabiai legnagyobb cég, akivel kötöttek szerződést. Most is most nem jut eszembe mi a neve, ami A betűvel, aki a Sharjah-ba építi, ez is kivitelező cég, de a projektet, meg a előkészítést, figyelni, hogy hogyan építenek, ez csak a UST-ba lehet. Ez nagyon szigorú is, meg nem akarják, hogy ezt a technológiát megtudják mások, és legalább egy 5-10 évvel előre legyen a cég ebben. A épületeket, azokat ismerjük, tudjuk, hogy megvannak az irodák, megvan a sorozatgyártás, ilyen fantasztikusan, szuper modern járműveket gyártanak, vannak olyanok is, ami nem úgy néznek ki, de egy ilyen kéttestű, gyors szállítási modell, ami 500 km sebességgel megy, van egy makett is, lehet látni, vagy egy 22-25 személyes fürdőszobával. Ezek teljesen újdonságok, és el vannak készülve, már 10 000 unibuszt is képesek legyártani évente, csak legyen rendelés, és bármilyen országba, akár 4-5 hónap alatt fel tudják építeni, felszerelni a gyártást, ahogy majd kell. A Uniflash az egy különleges téma, amit a 15. fázisban nem csak fel akarják építeni, hanem letesztelni is, és megkapni a műbizonylatot. Két ekotechnopark van, egyik a Marina Gorka Belorussziába, a másik meg a Sharjah-ba, Egyesült Emírségbe. Egyikben többet használják a technológiát, a másikban jobban a marketinget, és tudjuk, hogy a Sharjah-i központ most már teljesen komercializálva van, és fel van építve. Menjünk kicsit a Marina Gorkába, itt mi személyesen is voltunk, már 3-szor, valaki még többször is, és itt meg tudtuk ismerni ezt a technológiát, egy gyönyörű park, fel van építve, itten sokkal olcsóbban le tudják tesztelni, kipróbálni, megkapni a műbizonylatokat. Ugye tesztelték több mint 10 000 ember beült ezekbe a járművekbe, és itt is egy tesztelés, ha 48 ember milyen gyorsan be tud menni, hogy tudnak kimenni, ezeket is le kellett tesztelni teljesen. Menjünk kicsit Emírségbe, Sharjah-ba. Ott március végén voltam, 2018-ban, mikor kezdődött az építkezés. Ez meg a nem mai kép, egy 2-3 nappal ezelőtt, de ma így néz ki. Szóval ki van építve, és most kezdik majd a teszteléseket, és a műbizonylatot, a 150 kilométerre, de erről
lesz még szó. Itt lehet látni, hogy ezeket az épületeket is felépítettek, akkor a központ, ahova jönnek a delegációk, 2,4 kilométer hosszú pálya, mind a kettő, a teher meg a útszállás, utasszállítás, ezek is teljesen be vannak fejezve, ez már egy öregebb kép, és lehet látni mindig minden portálon, nézitek a hivatalos portált, hogy na ez egy újabb kép, ez most készült a napokban, ahol az épület ugye teljesen kész, és most már építik az utakat, lehet mondani utakat is. Tudjuk, hogy ezeket a szájlikat, ez az acél drótokat, hogy összevonják. Na, itten van, lehet látni ezt, már láttuk a webirodába is, hogy aláírta Junicki a műbizonylati tanúsítás a tesztelést, és ez a TÜV SV Standardization Certification megkezdik, és a negyedik 2,4 kilométer tesztpálya. A pályán 60 tonna tömegű szállítási konténereket, és a 150 kilométer sebességig kapják meg majd ezt az engedélyt. Ez nagyon hozzásegít arra, hogy a komercializáció elinduljon, és ha megvannak ezek a certifikátok, akkor bárkivel írják alá az új projekteket, akkor már be tudják mutatni, hogy nézitek, mi nem csak kipróbáltuk, hanem ez ténylegesen 150 kilométer sebességgel működik, és ez be van bizonyítva. Ugye itt lehet látni, hogy hogyan szedik össze ezeket az acéldrótokat, akár 150, van olyan opció, 250 drót is megy, bár lehet, hogy egy 4-5 drót is már tartana, de tudjuk azt, hogy 2 év teljes garanciát adnak, és 50 év garanciát. 100 évre tervezik, hogy ezek a útvonalak működjenek. De 50 év után akkor már lehet, hogy akkor már erősítik is még a technológiát, de akkor kell csinálni egy szervizt. Na, itt lehet látni, hogy ezeket az acél drótokat összefonják, és közéjük megy az a Junicki által kifejlesztett beton, ami elősegíti még, hogy csendesebbek, és nincs az a zúgás. Ez biztos valamilyen betonkeverék, amit ő talált ki. Abu Dhabiba 3-4 projektről beszéltek, ez most még titok, de lehet, hogy decemberben már valamit elmond erről. Nagyon sok olyan projekt úgy van aláírva, hogy a megrendelő fogja majd reklámozni, és azért nem szabad még ezekről beszélni. Bár nagyon sok helyen kitudódik, és mert mennek az emberek mindenhova, és most már a skyway-esek is az egész világba meglátják, lefényképezik, úgyhogy kapunk ilyen nem hivatalos információkat is. Ugye több delegációt tudjuk az, hogy mennyi a brazil városi, ez a polgármesterek meglátogatták, és ami nekünk nagyon fontos, hogy a Szaúd-Arábia delegáció is többször ott volt, akivel kötöttek szerződést, aki lesz a kivitelező, és mikor beülnek egy ilyen modern járműbe, szépen csendesen elindul, most lehet, hogy már januárba, februárba
már 150 kilométerrel is megkapják az engedélyt, akkor olyan gyorsan is szabad menni, és az egy különleges téma lesz. Akár egy percig is lesz az az utazás, de nagyon érdekes lesz. A mesterséges intelligenciával és ez a blockchain technológiával van megszervező az egész. Ez a legnagyobb különbség, én legalább úgy gondolom, hogy nincsen sofőr, nincsen olyan, aki hibázna, ki van teljesen programálva, hogy hogyan működik, mikor kell megállni neki, de vannak ugye személyzet, aki ezt fogja majd vezetni. Ez egy régebbi információ, hogy december vagy januárban fog megtörténni ez a sebesség, mert ha jól tudom, ez most a napokban már el fog indulni a tesztelések, mert ugye bejelentették most a napokban, hogy befejezték, egyik szakasz már teljesen kész. Erre is nagyon fontos, hogy megkapják a műbizonylatot a 60 tonnára, mert tudjuk, hogy van a Sharjah Kaumfakar két kikötő, ami 130 kilométer, és itt teherszállításra van ez a projekt. Még mindig meg szeretem emlegetni, hogy a RTA, a közlekedési minisztérium Dubaiból a Skyway járműveket mutatta be a Inotranson a Berlinbe. Úgyhogy ez is mutatja, hogy mennyivel, milyen komolyan tartsák a Unitskit, ezt a technológiát, és én gondolom, hogy valami jobbat nem is tudtak volna elhozni. A ruandai projektet már ismerjük, ugye a két repülőtér, meg a központ, erről már többször beszéltem, ne ismételjük. Ide különlegesen Magyarországon lett ugye ez a műbizonylat elkészítve, másfél évig készítették ezt. Ez is 6 szemét visz a Unicar 150 km gyorsan, és ami most meglett, a ilyen másmilyen, ez kinézetbe lehet, hogy kicsit régi formájú, de a Junicki beszélt erről, hogy ez is egy teljesen új, modern jármű, és látjátok, hogy a tetején sok hely van, ide akkumulátorokat tudnak helyezni, aki akár 24 órán keresztül teljesen függetlenül van neki energiája, és ez is nagyon fontos, mert lehet, hogy lesznek olyan helyek, ahol csak akkumulátorral fognak majd működni. Amit Alexej Suhodejev beszélt egy néhány hete, hogy a nigériai projekt már megvan körülbelül 280 millió dollár, Lagos ugye a nigériai főváros, és a Tinkan sziget, ez a kikötő, ezt tett összekötni valamilyen 17,5 kilométer autóval, egy olyan 15-6 kilométeres projekt. Tudjuk azt, hogy a nigériaiak nagyon aktívak, és mint kisbefektetők is, és ottan sokan már érdeklődnek a projektekre. És ami nagyon fontos, a Dubaiba a kettő repülőtért összekötve, és a Sharjah-i központot, erre ők is csináltak egy projektet. Én gondolom, hogy ez a projekt már megvan, már el van készítve, ugye a Al Maktoum, meg a nagy Dubai új repülőtér, mi ezen mentünk, meg jöttünk. Itt van 45 kilométer, ez autóval egy olyan fél óra körülbelül, bár van autópálya is, és ezekkel a Unicarral meg lehet, hogy néhány perc lesz. Na, a úti terv az úgy működik,
hogy 6 hónapig tart a építési költsége, ez a kiszámítani, hogy mennyi lesz a költség, és mikor jön vissza a pénz a befektetőnek. A tervezés 12-18 hónapig tart, a építkezés és a szerelési munka az is 12-18 hónap. De a tervezés és az építkezés, ha a jogszabályok megengedik az országban, akkor az már mindjárt. Mert ahogy tervezik, mindjárt lehet építeni. Itt már az elején is megspórolnak időt, de a jövőben még többet. Utána 3 hónap a üzembe helyezés, személyzetet be kell tanítani, ugye, hogy ezt tudják majd vezetni, és üzembe helyezve. Úgyhogy adnak még egy feltétel nélküli garanciát, ami 24 hónap, bármi történik, akkor azt megjavítanak, kiavítsák, és a infrastruktúra utána már működik. Azért lehet mondani, hogy egy olyan 2 és 3 év között, hogy üzembe helyezzék és elindítsák a projektet. Nekünk már az is fontos, hogy elkezdjék építeni, és lehet tudni, hogy ez a 4 vagy még több projekt, ezek már ott tartanak az építési és a szerelési munkáknál, úgyhogy lehet, hogy nem sokára majd meglepődünk, csak mikor meglátjuk a új képeket és a új videókat. Ez egy gyönyörű állomás, ami van ugye lift is, meg van egy ilyen külső, fel lehet gyalogolni, és ilyenek lesznek. Lehet látni, hogy itt ilyen zöld, egy mini park, nem is néz ki állomásnak, hanem az ember első szemlátásra úgy néz, mint a valamilyen egy szép udvar lenne, vagy a ház előtt. Úgyhogy nagyon beilleszkedik bárhova, és ez mindenkinek fog tetszeni, mindenki ki akarja majd próbálni, és ezzel szeretnek majd utazni. Egyik nagyon fontos téma a lineáris városok, ezt mindig megemlítem, Junickinak vannak ilyen tervek, akár szigeten, akár bárhol a sivatagban, mindenhol lehet építkezni. És ha visszaemlékezünk a szaúd-arábiai delegációra, akik aláírták a szerződést, és egész Szaúd-Arábiába ők lesznek a kivitelezési cég, akik fogják építeni a Junicki által projekteket, azok a fő építkezések a Neom városban. A Neom városban már lehet látni, hogy nagyon folynak előre a munkálati dolgok, úgyhogy ezt a 170 km várost, ezt már elkezdték készíteni. Én gondolom, hogy a Junickinak is lesz itten egy része, amit bár lehet, hogy nem ez az építkezésben, de a szállításra az nagyon-nagyon megfelel ez a technológia. A Mohamed Al-Kassimi, a Sárdzsai Sejk, aki támogatja ezt a projektet, ugye van egy nagyon jó videó, már egy 2 éves, de szeressük meglátni. A Mohamed Bin Rashin, a Dubai Sejk és a fia, akik is már aláírták azt a 15 kilométeres szerződést, ugye, és ha ilyen támogatók vannak, és egy ilyen országba, akkor lehet mondani, hogy nagyon jó helyen vagyunk, jó időbe, és most még ezt a rövid néhány hónapot kinyomjuk, megnyomjuk, befejeződjön a 15. fázis, és akkor utána kell várni egy kicsit, hogy a cég kimenjen a tőzsdére, de lehet, hogy lesz már nyereség is, és akkor a cég is tud fizetni valamennyi osztalékot. Ennyit szerettem volna ma, mégis lett 40 perc. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és
A jövő konferencia december 8 és december 22-én lesz még az idén. Utána akkor csinálunk egy szünetet, és jövőre folytassuk. Köszönöm szépen, további szép estét, és viszontlátásra, viszonthallásra.